a 625-ös, a 662-es, a 1144 és az 1261-es, tehát mind a tavalyi évből származnak ezek a petíciók, és most azonnal átadom a szót Kuti úrnak, remélem itt van, igen. Tehát öné a szó. Köszönöm, elnök asszony, köszönöm, hogy itt lehetek. A nevem, mint ahogy elhangzott, Kuti László. A Korkedvezményes Nyugdíjasok Országos Érdekvédelmi Egyesületének vagyok az elnöke Magyarországon. Ez az egyesület 10 000 tagot számlál. Elolvastuk ezt az anyagot, elolvastuk az Európai Bizottság véleményét. Lehet, hogy meglepő lesz, amit mondok, maximálisan egyetértünk vele. Viszont a mi petíciónk nem ezt tartalmazza. Én egyetértek azzal, hogy minden tagállamnak szuverén joga, hogy a társadalombiztosítási rendszerét úgy alakítsa át, ahogy az számára ugye a legjobb és a leghatékonyabb. A mi esetünkben azonban nem ez történt. A mi esetünkben az történt, hogy 2012. január 1-én hatályba lépett törvény, 10 évvel ezelőtt már nyugdíjas státuszban lévő emberektől vonta meg a nyugdíjas státuszát. Nem kifejezetten rendvédelmi, illetve katona tagjaink vannak az Egyesületünknek, hanem 801 szakma képviselői, ebben a radioaktív anyagtól dolgozóktól, a buszsofőrön át a bányászig mindenki megtalálható. Ezek a úgynevezett korkedvezményes nyugdíjas intézmények azért alakultak ki Magyarországon, mert ez a réteg, például egy radioaktív dolgozó olyan egészségtelen körülmények között dolgozott, melyet így kompenzáltak számára, hogy 25 éves munkaviszony után elmehetett nyugdíjba. Ugyanezt történt például a rendvédelmi dolgozóknál, egy rendőrnél, aki 60-70%-os túlmunkát végzett egy fizetésért, húsvétkor, minden ünnepnapkor készenlétben kellett lennie, el is ment dolgozni. Ezt számára nem fizették ki, ezt ő vállalta, alapjogaiban korlátozva volt, az volt a kompenzáció, hogy 25 éves szolgálati viszony után elmehet nyugdíjba. Ezt meg is tették, el is mentek nyugdíjba. Magam 2001-ben mentem nyugdíjba, teljes jogszabályú, szabályos környezetben. A mostani rendelete a magyar államnak ezt elvette tőlem. Nem vagyok nyugdíjas. Kérdezem, hogy Európai Uniós állampolgárként el kell viselnem azt, hogy tegnap vásároltam egy kiló kenyeret, ma pedig hoz egy rendeletet a kormányom, vagy a országgyűlés, hogy ez a kenyér nem az enyém. Vagy nem kenhetem meg vajjal, hanem csak zsírral vagy lekvárral. Úgy gondolom, hogy az a kenyér, amit én tegnap megvásároltam, az az enyém, azt tőlem nem vehetik el. Egyébként azt is sérelmeztük a petíciónkba, hogy a megszerzett nyugdíjas státuszunk, tehát már nyugdíjban voltunk, tehát hangsúlyozom, nem arról van szó, hogy mostani aktív dolgozókkal kapcsolatosan változtatták meg a nyugdíjszabályokat, hanem a már nyugdíjban lévő nyugdíjas, jogszabályok szerinti nyugdíjas állománytól vették el a nyugdíjat. Visszaható hatállyal. Úgy gondoljuk, hogy ez mindenféleképpen Európai Uniós normát sért, büszkék vagyunk rá, hogy az Európai Unió tagjai lehetünk. Örömmel vettük, hogy José Manuel Barroso úr, az Európai Bizottság elnöke figyelmeztette a magyar kormányt arra, hogy a demokratikus értékeket tartsa be. Mi emellett síkra szállunk, és úgy gondoljuk, hogy mindenféleképpen ezeket a demokratikus értékeket, a demokrácia értékeit be kell tartani. Annyit szeretnék még megjegyezni, hogy a kormány, amikor ezt a törvénytervezetet készítette, semmilyen nyugdíjas szervezettel a kapcsolatot nem vette föl. Szakszervezetekkel tárgyalt, akik az aktív dolgozók érdekeit képviselik, ez teljesen természetes. Hiszen őket a jövőre nézve fogja érinteni, ahogy a jogi nyelven mondják, pro futuro. Ez a jogszabály viszont ex tunc rendelkezéseket, tehát visszaható hatályú rendelkezéseket tartalmaz, mert nyugdíjas emberektől megvonták a nyugdíjukat, és az összes vele járó kedvezményt. Tehát aki 10 éve az életét arra alakította ki, hogy ő nyugdíjasként él, az most teljesen életmódváltozásra kényszerült, tekintettel arra, hogy a magyar kormány előterjesztésére a 2011 évi 167-es törvény ezt tartalmazza. Magam részéről köszönöm szépen. Köszönöm szépen.
hogy bemutatta a helyzetet és a petícióját. Elnézést kérek, hogyha félreértem a nevét. Sajnos nem beszélek magyarul. A második felszólaló